A hazaiak kezdték jobban a mérkőzést, az első negyedet 26-15-re nyerte a szegedi csapat. A második 10 percet döntetlenre hozták a felek, a harmadik negyedben viszont egy pontra megközelítette ellenfelét a Nyíregyháza, a vezetést azonban nem tudták átvenni a vendégek, akik a záró 10 percnek 10 pontos hátrányban vágtak neki. Mivel az utolsó szakasz is döntetlennél zárult, negyedik vereségét szenvedte a Sitko Ernő együttese. Az első fél időben még annak a rovására is, hogyha ők vezetnek a mérkőzésen, akkor is szerettünk volna bizonyos játékosokat támadni. Nagyon jól is sikerült, Csilisnek 3 faltja volt, második fél idő elején alig kapott levegőt, és szép lassan jöttünk föl, és a második fél időben a harmadik negyed közepe felé egy pontra közelítettük meg őket, és úgy gondolom, hogy uraltuk a mérkőzést. De sajnos irányító nélkül nem lehet játszani ezt a játékot, és minden egyes szituációban, amikor közel kerültünk, olyan eladott labdáink voltak, amiből 2-1-es, 3-1-es, 3-0-as, 2-0-as indítást kaptunk vissza, és így teljesen fölöslegesen dolgoztunk a mérkőzésnek a legnagyobb szakaszában, mert utána mindig ajándékpontokat adtunk. Ha valaki megnézi a statisztikát, 22 darab eladott labdánk volt, és a Szeged 34 vagy 35 pontot dobott könnyű indításból szerzett gólokból. Így nem lehet mérkőzést nyerni. Sokkal nagyobb felelősséggel, sokkal nagyobb koncentrációval kell játszani a találkozókat, hogyha bármilyen mérkőzés is meg akarunk nyerni. A forduló további eredményei: atomerőműesek Körment 98-71, Sopron Kecskemét 70-58, Szolnok Mafsz 90-69, Kaposvár Pécs 81-78 és Jászberény Albafehérvár 77-101. A tabella élén a Szombathely áll 5 győzelemmel és egy vereséggel, megelőzve az azonos mutatóval rendelkező atomerőműt és Körmendet. A Marsó Nyíregyháza 2 győzelemmel és 4 vereséggel a 11. helyen várja szombati körmendi vendégjátékát.